Szóval videós bejelentkezés első 3-as telepünkről. Szultán, Fatima és Benni kirázza a vesémet a ló, de nem baj, és fogalmunk sincs, hogy hol vagyunk. Az övtáskámon besírtam, tehát ilyen volt csak. Benni, add ide! Nem! De ki fogod nyomni, mert bénza van. Nem tudjuk, hol vagyunk, itt egy fa. Igazából se előttünk, se mögöttünk nincsen semmi. Áú! Van egy ilyen kis szöszös valami. Van egy ilyen kis szöszös valami. Elhagytunk. Az előbb hagytunk el Ilyen visszaértünk a repülőn. Az előbb hagytunk el egy vaddisznó csordát, és most valami nagy gibbonmajom szólt a izéből, az erdőből. Hol vagyunk? Melyik kontinensen? Ágast is elhagytuk. Ágas, Afrika, basszus! De a lovak visznek, a lovak tök magabiztosan visznek minket. Hát mert szerencsétlenek azzal tudnak jutni. Ugye, Fatima? Olyan helyre megyünk, ahol tudunk inni, mert rohadt szomjasak vagyunk. Tehát most az a terv, hogy kocsmába megyünk. Vágod, hogy most a sörényét videózod? Jó, hát nem az utat videózom. A hibatott csörgőkígyok követ. Ez nem út? Ez út vagy nem út? Ez út. Nem út. Út. Merre balra menjünk? Van meg fogáló! Megint... Hopp, itt egy pillangó. Mennyi pillangó? Mennyi pillangók? Nem bírom, kapjál egyet. Ja, ilyen kis... Nincs nálatok egy konzerves üveg? Vagy mi az Isten? Befőttes üveg! Lova. Akkor most az a terv, hogy visszajussunk... Halljátok, most az a terv, hogy visszajussunk a Kiskörösi útra, nem? Először a Mr. Wow. Smooth. Just like a silk. Most az a terv, hogy visszajussunk a Kiskörösire? Ágason vagyunk. Az biztos. Nem, amúgy nem. Amúgy még az sem biztos. Nem tudod. Ügessünk már egy kicsit, akarok egy olyan videót, hogy ügetünk. Háttázos videót is. Bazd, nem bírom megfogni. Hát beszartam, nem bírom leállítani. És mindjárt vágtázik alattam. Csinálják egy másfél órás videót. Nem, lemerülök. Sose baj. Anyád! Még a izék se találnak meg minket a rendőrök, vagy ilyenek. Hopp! Ne bakolj! Tudod, érted? Ne bakolj, bazd meg, ne bakolj! Könyörgöm, ne bakolj! Mert leesek. Halljunk meg, hagyjon! Álljunk már meg, mi nem bírom. Mondom, álljunk már meg!